Nagy tisztelettel köszöntök mindenkit a Haldorádó 2014 évi újdonságait bemutató filmünkben. A megszokottól eltérő módon most nem egyedül vállalkoztam erre a komoly feladatra, hanem azokkal a horgászbarátaimmal és a Haldorádó teszthorgászaival fogjuk az újdonságokat bemutatni, akik kitartó munkájának köszönhető, hogy mindezek forgalomba kerülhettek. Vágjunk is bele! A Haldorádó 2014 évben komoly mérföldkőhöz érkezett. Az eddig szinte kizárólag gyors, főként a féderes pontyhorgászathoz kínált halcsalik és eredetanyagok mellett egy teljesen új termékcsalád jelent meg a palettán. Ezek a Haldorádó boilik, amelyek a szelektív nagypontyhorgászatot biztosítják. Nem árulunk el nagy titkot azzal, hogy nagyon sok időt szántunk ennek a termékpalettának az előkészítésére és tesztelésére. Ennek a kifejlesztése két nagyszerű horgász, Haskó Tamás és Nagy Csaba nevéhez fűződik. Tamás idestova 10 éve dolgozik velünk, a Haldorádó Team Kft. Főállású munkatársa. Nagy Csaba, a magyar pontyfogó válogatott szövetségi kapitánya, 3 éve csatlakozott a csapatunkhoz. Mindketten megszállott pontyhorgászok, igazi nagyhal specialisták. A rendkívül népszerű Nagypontyok nyomában című írás és filmsorozatból már nagyon sok hasznos és érdekes információt megtudhattak a kedves nézők, azonban tudjuk jól, hogy a lényeg a részletekben bújik meg. Azonban mielőtt belevágnánk a termékek részletes bemutatásába, hadd tegyek föl egy személyes jellegű kérdést. Tamás, milyen érzés ránézni a közös munkátok gyümölcsére? Nem kérdés, hogy büszkék vagyunk rá, hiszen tudjuk, milyen sok munka, mennyi teszt, mennyi vizen töltött óra van egy-egy termék mögött. Tamás, kérlek, mutasd be a termékeket. Gábor, fáradjunk át a bemutatópulthoz. Nagyon fontos megemlíteni rögtön az elején, hogy egy nagyon leszűkült, jól átlátható, csupán 4 különböző ízvilággal rendelkező bolival lépünk piacra. Miért pont 4? Csabával az évek folyamán több mint 20 különböző ízesítésű és összetételű bolival próbálkoztunk. Én szívem szerint mindegyiket kiadnám, viszont ez olyan sok terméket vonna maga után, ami egyszerűen kezelhetetlen. Így elkezdtük szűkíteni a termékpalettát, így csak az a 4 változat kerülhetett forgalomba, amellyel az évek folyamán a legtöbb és legnagyobb halat fogtuk a horgásztúráink során. Ezek voltak tavak, folyók, illetve nagy víztározók is. Jó ötlet volt ez a boilik kínálópult, hiszen szépen áttekinthető a teljes termékpaletta. A Haldorádónak köszönhetően már közel 10 éve dolgozom a horgászcikkereskedelemben, így nagyon jól tudom, hogy mit sem ér egy remek termék, hogyha az gyakorlatilag elveszik a boltok polcain. Ráadásul a legtöbb bolt ma már túlzsúfolt, így szinte lehetetlen egy-egy új terméket elhelyezni benne. Ezzel is a boltosok dolgát szeretnénk megkönnyíteni, hiszen a termékek mellé biztosítjuk nekik a kínálópultot is. Fontosnak tartom azt is megemlíteni, hogy ebből a kínálópultból mindösszesen 100 darab készült, így garantáltan a 100 legjobb partnerünk kapja meg. De egy biztos, amelyik boltban ezzel a kínálópulttal találkoznak a horgászok, ott gyakorlatilag a teljes Haldorádó boilis termékcsalád megtalálható lesz. Csaba, látok itt piros és zöld dobozos boilikat. Mi ezek között az alapvető különbség? A piros dobozban long life, azaz hogy hosszú életű, főzött golyó található, mely minimum 72 órát is kibír a vízben, hogyha szükséges. Ez olyan tavakra ajánlott, ahol esetleg napokig is kell a kapásra várni, és az egyéb zavaró tényezőként előfordulhat a vízben sok apró hal. A zöld dobozban soluble, oldódó változata található. Ezeket főként 1-2 napos rövid horgászatokra javasolnám, ahol a fehér nép sem jellemző annyira a vízben, ami esetleg megkeserítheti a horgászatunkat, mert idő előtt felkajálja az odaérkező éhes szájú pontyok elől. A Tamástól már megtudtuk, hogy 4 különböző íz változatban kerülnek forgalomba. Melyek ezek? A black squid, fekete tintahal, green pepper, zöld bors, a big fish, nagy hal, és végül, de nem utolsó sorban a világújdonságnak számító Fermentix. A Nagypontyok nyomában című filmsorozatotokból már sok hasznos és érdekes információt megtudtunk ezeknek a boiliknak a használatával kapcsolatban. Azonban megkérlek, hogy röviden foglald össze, hogy mikor melyik ízesítést javasoljátok. A black squid, fekete tintahal egy igazi proteinbomba, magas hallisztartalommal bír, amely nagyon markáns íz- és aromavilággal rendelkezik. Illata, aromája nem túl kellemes, de szelektáló hatása döbbenetes a nagypontyhorgászatok során. Egész évben eredményesen használható. Ez a személyes kedvencem, hiszen ennek köszönhetem eddigi legnagyobb pontjaimat. A Big Fish, nagy hal, az egyik legkedveltebb Haldorádó termékcsalád
a nagy ponty egyedi gyümölcsös aromájával készült, édes halas bojli. A tapasztalatok azt mutatják, hogy amikor a víz hőmérséklete 20 Celsius fok alá süllyed és folyamatosan hűl, akkor lesz egyre fogósabb ez a csali. Így elsősorban az őszi és a tavaszi horgászatok során nyújthat kiemelkedő eredményeket, de a nyári horgászatok folyamán is okozhat nekünk meglepetéseket. A green pepper, zöld bors bojli a hideg vizek igazi ásza. Nagyon erős fűszeres ízével és illatával, melynek aromája nem dermed le, még az alig pár fokos vízben sem, garantáltan felkelti a halak figyelmét. A vízbeérést követően intenzíven elkezd dolgozni, hiszen ez nem egy egyszerű szintetikus aromával, hanem természetes növényi kivonatokkal, zöld és fekete bors eszenciális olajjal készül. A további speciális adalékanyagokról nem is beszélve. Amíg a golyó a vízben van, ez garantáltan folyamatosan dolgozik, mint egy jeladó üzen a halaknak, ha-hó, itt vagyok. És végül, de nem utolsó sorban, a Fermentix bojli, melyről büszkén állíthatjuk, hogy ez a termék gyakorlatilag egyedülálló a világon. Alapja egy tejsavas erjesztésű keverék, amelyből a nedvességet elvonva, majd finomra őrölve, a legjobb bojlis adalékanyagokkal dúsítva készül. Magas szénhidráttartalmú, állati fehérjét nem tartalmazó bojli, mely elsősorban a felmelegedett és egyre melegedő nyári vizekben lesz hatékony. Az egyik legfogósabb a múlcsali is egyben. Csabi, zöld és piros tetővel ellátott csalizó bojlikat látok itt. A logika ugyanaz, azaz a piros tetővel ellátott csalizó bojlikat tartalmazó doboz a főzött, míg a zöld tetővel ellátott csalizó bojlikat tartalmazó dobozkák pedig az oldódó bojlikat rejtik? Igen, ez pontosan így van. De ezek a csalik is igazán érdekesek, ugyanis találunk közöttük bevonatos és lebegő csalikat is. Coated, azaz bevonatos bojli nagyon attraktív csali. Intenzív aromával rendelkező, panírozott csalizó bojli, mely a külső panírnak köszönhetően a vízbeérést követően azonnal kifejti hatását, és folyamatosan áramlanak ki belőle a különböző étvágyfokozó attraktánsok, melyek táplálkozásra ösztönzik a halakat, illetve jól kitűnik a többi vízbe szórt bojli közül, így hamarabb juthatunk el a kapás pillanatáig. A pop-up, azaz a lebegő bojli, amely minden körülmények között hosszan megőrzi lebegő képességét, ez garantáltan kitűnik az etetésből, nem süllyed el az iszapban vagy a vízinövényzetben. Önmagában is remekül működik, de akár hóember kombinációban is csalizhatunk vele. Fontos információ, hogy a dobozos nagykiszerelésű bojli 20, a csalizó bevonatos bojli 18, és a pop-up bojli pedig 16 mm-es változatban kerül forgalomba. Tamás, hozzád fordulok most. Milyen termékek találhatók még a bojlis palettán? A modern pontyhorgászat elengedhetetlen kellékei. Ilyenek a dippek, paszták, illetve több különböző színű és méretű flow pop-up bojlik. Mit kell ezekről tudni? A gyors siker titka sokszor a folyékony dippek használatában rejlik. Ha ebbe a sűrű aromába belemártjuk csalinkat a bevetés előtt közvetlenül, egy olyan ízletes, aromás réteg alakul ki a bojli felületén, melyet nagyon kevés hal tud majd ellenállni. A PV a terméket nem oldja, így az elkészített kis csomókat is ízesíthetjük vele. A sűrű folyadék apró növényi magvakkal és étvágyfokozó adalékokkal van tuningolva. Az ebbe belemártott csali a bedobás után a rárakodott sűrű massza jelentős részét magával viszi a medelfenékre. De minimális része már süllyedés közben is leoldódik, ezzel mutatva utat a víz közt mozgó halatnak a csali irányába. A fenéken fekvő mozdulatlan csalira a finom aromával és az arról leváló, legördülő szemekkel lehet felhívni a halak figyelmét. Az sem véletlen, hogy gyakorta a dipben mártott csalik kelnek el először. Egyébként ugyanazzal a 4 nyerő ízesítéssel készülnek, mint a bojlik. A pontypaszta is egyre népszerűbb a modern pontyhorgászatban. Egyre több horgász használja. Miért nem maradhatott ki ez sem a Haldorado palettájáról? A paszta egy olyan különleges csalogatóanyag, mely egy speciális eljárással készült. Mivel nagyon sűrű, nagyon jó tapadó anyagról beszélünk, ezért könnyen rágyúrható a bojlis olmokra is. Vízbe kerülve lassan, a víz hőmérsékletétől függően akár több óra alatt oldódik csak le. Viszont ezen időszak alatt olyan, vízben jól terjedő, csábító íz és aromafelhőt hoz létre maga körül, mely sokkal vonzóbb, mint egy csupa szólom. Nagyságrendekkel megnövelheti a kifogott halak számát. 4 különböző ízesítéssel készül, mely 100%-ban harmonizál a meglévő termékeink ízesítésével.
Nagyon tetszenek nekem ezek a Quattro Fluo Pop-up boilik. Mi motivált ezeknek a megalkotásánál titeket? Szerintem megkérdőjelezhetetlen a pontyhorgászatban, hogy legtöbbször sokkal fogósabbak a lebegő vagy kikönnyített csalik, mint a fenéken fekvő társaik. Így egyetlen horgász táskájából sem hiányozhatnak. Azonban azt is látjuk, hogy legtöbben már képtelenek újabb 4-5 fajta csalit magukkal vinni. A Quattro családdal ezt a kérdést is megoldottuk, ugyanis egyetlen doboz megvásárlásával 4 különböző garlic, azaz fokhagyma, strawberry, azaz eper, squid, vagyis tintahal, és pineapple, azaz ananász ízesítésű, nagyon fogós lebegő csalihoz jutnak a vevőink. Mind a 4 változat fluó színekben készül, és elszeparáltan helyezkednek el a dobozokban. 8, 11 és 14 mm-es változatokban kínáljuk, hogy mindenki kiválaszthassa a saját módszeréhez legjobban illő csali méretet is. Ezek mindegyike főzött, tehát nem oldódó lebegő csalikról beszélünk. A 3 különböző méretből a 8 mm-es tetszik nekem a legjobban, ezt még a féder horgászatok során is szívesen használnám. Biztosra veszem, hogy sok féderhorgász bizalmat fog szavazni ennek a terméknek, de tapasztalatból tudjuk, hogy sok nagyhalas boilis versenyen kimondottan csak az ilyen pici méretű csalikkal lehet az igazán kapitális pontyokat lépre csalni. Csaba, te most melyik csalival kezdenéd a tavaszi horgászatot? Mindenképpen a green pepperrel, illetve a black squiddel, ezeknek is az oldódó változatával. Mindkettőből elég lehet csalizásra és etetésre is akár egy-egy doboz, de mindezt még fokozhatjuk külön csalizó, illetve csalizó boili és pop-up boili kombinációjával. Majd amikor elkezdenek végre melegedni a vizek, melyik íz változatot használnád? Melyiket javaslod? Felmelegedő vízben mindenképpen 20 Celsius fokig a Big Fish-t, illetve 20 Celsius fokot elhagyta a víz hőmérséklete utána már a világújdonságnak számító Fermentix-et kizárólag. Ez egyébként amúra is jó, vagy csak kizárólag pontyra? Ez a legjobb amúr csemege jelen pillanatban. Csaba, szerinted mennyi csalogatanyagra van szükség egy-egy eredményes túra során? Ezt nagyon nehéz megtippelni, de egy intenzíven telepített tavon az is benne van a pakliba, hogy egy kis doboz csalizó boilival annyi nagy halat fogunk, ahány boili benne van. Még gondolom azért egy nagy természetes vizen, egy víztározón azért ettől egy kicsit nagyobb mennyiségre van szükség. Mindenképpen akik nagyobb kihívásokra vágynak természetes vizeken, nagyobb víztározókon, jobban fel kell készülniük, akár 10-20 kg boilival is kell, hogy menjenek a túrára, mert egyébként sikertelenek lehetnek. Ez azért nem kis összegre rúg egy-egy túra végére, valljuk meg őszintén. Ez bizony így van, ez kár is lenne szépíteni, de van megoldás. Gyakran látjuk, tapasztaljuk azt, hogy sokan úgy tudnak mégis eredményesek lenni, viszonylag kevés pénzből is, hogy a szoktató etetés során sok főtmagot, pelletet és egyéb olcsóbb boilikat használnak. Nekik szeretnénk kedveskedni a 2 különböző változatban forgalomba kerülő carp boili mixel. Az egyik sweet fruit, édes gyümölcs, a másik a crazy fish, őrült hal fantázia nevű 20 mm nagyságú főzött boilik. Ezek ára majdnem harmada, mint egy doboz boili ára, de ne feledkezzünk meg róla, hogy a magasabb ár lényegesen magasabb minőséget és komplexebb beltartalmat is jelent. Csaba, mit jelent ez forintban kifejezve? Ennek a boili mixnek kilója nem sokkal kerül többe, mint 1000 forint. Ez egy tudatosan összeállított termékpaletta. Nekünk épp úgy fontosak azok a horgászok, akik nagyon sokat horgásznak, és több 10 000 forintot tudnak egy túra alkalmával elkölteni, mint azok a horgászok, akik éppen lehet, hogy csak 1 kilót tudnak megvásárolni a boili mixből, de ezzel fogják meg életük legnagyobb halát. Térjünk most rá egy kicsit hozzám közelebb álló termékcsoport újdonságainak a bemutatásához, amely főként a féderbotos horgászathoz kötődik. A Haldorado termékpaletta eddig is igazán széles és nagyon változatos etetőanyag kínálattal rendelkezett, azonban mindig találunk olyan új felhasználási területet, amely indokoltá teszi a fejlesztést. Ennek a legjobb példája a 3 tagot számláló Gold Féder etetőanyag család, amely Sisa József, Sipos Gábor és jómagam munkáját dicséri. A főként versenyszerű féderhorgászathoz kifejlesztett,
egyedi összetételű etetanyagok számos hazai és külföldi versenyen bizonyították már rendkívüli fogosságukat. Ha nem kíván versenyezni, de a hétköznapi horgászatok során sem szeret veszíteni, akkor ezekkel a keverékekkel biztosan nyerő lesz. Ha már a Secret Carp etetőanyag van a kezemben, nem is mesélhetne erről más hitelesebben, mint a kifejlesztője, Sisa József. Józsi, megkérlek, hogy fáradj közelebb, ülj le ide a küzdőtérre, és meséld el nekünk, hogy milyenek a keveréknek a különlegessége. A versenyszerű pontyhorgászat nagyon hasonlít a hidegvízi pontyhorgászathoz. Ilyenkor a kapások nagyon lassan és óvatosan alakul ki. Nagyon nehéz az óvatosan táplálkozó pontyokat kapásra bírni. Versenykörülmények között még azzal is számolni kell, hogy óriási a táplálékkonkurencia, hiszen nem vagyunk egyedül a vízparton, másokkal is meg kell küzdeni. Józsi, milyenek a keveréknek a fogosságának a titka? Te ezt nagyon jól tudod, de természetesen ezt nem fogjuk elárulni. Na jó van, azért mondhatnál valami biztatót is róla, például milyen halfajtának kínáljuk. Pontyokra és az aziskálászokra hatásos etetőanyag keverék. Milyen jellemzői vannak? Barna színű, piros süllyedőmorzsákkal dúsított, kevés felszálló szemcsét tartalmazó, nagyon jól oldódó, kifejezetten édes, kellemes ízű és illatú keverék. Tipikusan olyan, amelyet ha megszaglászol, azonnal meg akarsz enni. Kevés az olyan etetőanyag, amely jó az emberi orr számára, és még a pontyok is szeretik. Ez az etetőanyag garantáltan az. Milyen időszakban hatásos? Kifejezetten jól működik hidegvízi horgászatok során, 16 Celsius fokos vízig, de az év bármely szakában, akár versenykörülmények között is, amikor óvatosan táplálkozó, nagytestű halakat kell horogacsalni. Szóval ezzel akár most is érdemes lenne próbálkozni? Igen, mindenképpen ajánlom. Köszönöm, Józsi. A következő a Gold Feeder etetőanyag családon belül a Lemon Carp, amely Sipos Gábor horgászbarátom nevéhez fűződik. Gábor, kérlek, mutasd be ezt az új etetőanyagot. Ennek az etetőanyagnak a megalkotása során az volt a célunk, hogy egy kifejezetten melegvízi nyári keveréket állítsunk össze. Erre az etetőanyagra jellemző az élénk sárga szín és az erősen citromos illat. Szeretném önöknek megmutatni, hogy mivel is több ez a termék, mint hasonló jellegű etetőanyagok, amelyek kaphatók a piacon. A legfőbb feladatot az összetevők tudatos és szisztematikus összeválogatása jelentette, hogy minden elvárásunknak maximálisan megfeleljenek. Ennél a keveréknél alapfeltétel volt, hogy a szemcsék minimum 96-98%-a a mederfenéken maradjon a kosárból való kioldódás után. Ehhez speciális, nehéz szemcsés összetevőkre van szükség. Ez a keverék akkor is garantáltan elsüllyed, ha így szárazon, az acskóból kivéve egyetlen csepp víz felhasználása nélkül is a vízre dobjuk. Ez hihetetlen. Látszik, hogy teljesen száraz a keverék, és mégis minden szemcséje süllyed le az akvárium alsó részére. Kereskedelmi forgalomban kapható etetőanyagok között ilyet még nem tapasztaltam. Talán a stick mixek, amelyek őrölt pellet származékokat tartalmaznak, tudják felvenni a versenyt ezzel az etetőanyaggal, viszont azoknak az ára is többszöröse, mint ez a termék. Nagyon érdekes, hogy ez a kevés szemcse, ami a víztetőn maradt, az is, ahogy átnedvesedik, szépen lassan, fokozatosan süllyed le. Hihetetlen, hogy így szárazni is mennyire drasztikusan és gyorsan az akvárium alsó részére került. Gábor, miért fontos az, hogy minden szemcse a féderezés során, amit használunk etetőanyagot, a mederfenéken maradjon? Erre a válasz nagyon egyszerű. Féderezésnél nem az a legnagyobb probléma, hogy hogyan juttassuk le az etetőanyaggombócot egybe a vízfenékre, hiszen arra ott az etetőkosár, ami ezt nekünk leviszi oda, ahova kell, a fenékre. Viszont az, hogy ahova bedobtuk ezt a végszereléket, és ott kioldódott be az etetőanyag, az ott is maradjon, ez már nehezebben kivitelezhető. Hiába vagyunk mi nagyon jókezű horgászok, és dobálunk viszonylag egy helyre, hogyha a víz legkisebb áramlása is elviszi az etetőanyagunkat, és ezzel együtt sajnos a halainkat is. Ennél az etetőanyagnál ez nem fordulhat elő, hiszen látod, még víz nélkül is a fenéken marad. Ezzel az etetőanyaggal ugye lényegesen koncentráltabb és pontosabb a horgászat, hiszen a nehéz szemcsék garantáltan a mederfenéken maradnak, az alsó áramlatok nem tudják ezt elsodorni, amely végül kilókban mérhető előnyt jelent az ellenfelekkel szemben, akiknek ugye lényegesen több felszóló szemcsét tartalmaz a keverékük. Igen, ez így van, ebben biztos lehetsz. Gábor, ha jól látom, ebből a termékcsaládból már csak egy etetőanyag vár bemutatásra. Gyanítom, hogy rád vár. Kérlek, prezentáld ezt nekünk. Igen, a Gold Feeder etetőanyag család utolsó tagja az a Top 1 brém, amely mindkettőnk számára kifejezetten emlékezetes, és egy olyan etetőanyag, amelynek köszönhetjük azt a kiemelkedő eredményt, amelyet a 2013 évi Feeder Magyar Bajnokságon könyvelhettünk el. Sikerült nekem megszereznem a magyar bajnoki címet, míg Gábornak a 4. helyezést, úgy,
hogy mindösszesen 17 dekával maradt le a dobogó harmadik fokáról. Ez ugye egy darab keszeg. Ez a keverék 100%-ban természetes összetevőkből áll össze, nem tartalmaz szintetikus aromát, sőt nemhogy szintetikusat, hanem semmiet. Mindezek ellenére mégis egy nagyon kellemes, meghatározó, jellegzetes illata és nagyon finom, édes íze van, amelyet különösen kedvelnek a dévérkeszegek. Ennek a keveréknek a további sajátossága, hogy kérezett éles helyzetben, versenykörülmények közepette, amikor tulajdonképpen már semmilyen más eredetanyaggal nem lehet koncentrálni vagy kapással bírni a halakat, ez akkor is hatékonynak bizonyul. Egész évben eredményesen használható, nem csak versenykörülmények közepette, hanem hétköznapi horgászat során is, főként a dévérkeszeg horgászatában. Biztosra vehetik, hogyha az egyik legjobb piacon elérhető keszeges keverékre vágynak és ezt szeretnék használni, próbálni, akkor a top 1 brém garantáltan az. Az új etetőanyagok sorát folytatva jutunk el újabb 2 keverékhez. Az elmúlt évben debütált a Haldorado Top Method Feeder termékcsalád és annak 3 etetőanyag változata. Nem árulok el nagy titkot azzal, hogy ezek a keverékek rendkívül sikeresek voltak a viszonylag magas áruk ellenére is, nyilvánvaló azért, mert nagyon fogósnak bizonyultak. Most ez a család bővült 2 újabb taggal. Az egyik a Fermentix Protein nevű etetőanyag, amely alapját a teljesavas erjesztésű Fermentix etetőanyag adja. Az elmúlt évben egyébként óriási sikere volt a Fermentix etetőanyagoknak és magvaknak, amely új dimenziót nyitott a teljesavas erjesztésű etetőanyagok világában. Akik kipróbálták, hihetetlen fogásokról számoltak be, akkor, amikor a víz hőmérséklete már felmelegedett és meghaladta 20 Celsius fokot. Teljesen kézenfekvőnek bizonyult, hogy csináljunk ennek egy profi, finom szemcsés metód változatát. Ez a folyamat akkor gyorsult föl, amikor az év második felében megjelent a Hogyan készül a hallisztes erjesztett etetőanyag című filmem és írásom, ugyanis ott bemutattam azt, hogy igenis lehet olyan tavakon is eredményesen használni a teljesavas erjesztésű etetőanyagokat, ahol előtte csak hallisztes keverékekkel lehetett halat fogni. Nos, ez a keverék tulajdonképpen egy olyan hallisztes, erjesztett technológiával készült profi, finom szemcsés kaja, amely minden elvárásának megfelel a legkifinomultabb metódféle technikát művelő horgászoknak is. Ez a keverék a megszokott Fermentix etetőanyagokkal ellentétben egyetlen egy csepp vizet sem tartalmaz, tehát porszáraz. Azért fontos, hogy ez a metód keverék ilyen száraz állapotában kerüljön kereskedelmi forgalomba, mert csak így garantálható a gyors vízbeérkezés után robbanásszerű felhősítő hatás. Maga az erjesztett teljesavas betainos alapanyag LT94 halliszttel és olyan speciális adalékanyagokkal van keverve, amely garantáltan egy egyedülálló, különleges etetőanyagot hoz létre. Különösen ajánlott a felmelegedett és egyre melegebb vízhőmérséklet mellett való horgászatok során, amikor a sokak által kedvelt és használt csoda zöld metód etetőanyagok már közel sem hozzák azt a hatást, amit egyébként megszoktak a kedves horgászok. Na akkor jusson majd eszükbe ez az etetőanyag, amely a melegvízi horgászatok során új lehetőségek kapuit nyitja meg. A különleges alapanyagok és adalékanyagok kutatása közben bukkantunk a Carp-Berry etetőanyag alapjára. Az ebben rejlő lehetőségeket Gábor barátom fedezte fel, és az ő kitartó munkájának köszönhető, hogy végül kereskedelmi forgalomba kerülhetett. Gábor, milyennek a keveréknek a különlegessége? Nos, az igazsághoz hozzátartozik, hogy én 2-3 évvel ezelőttig úgy tartottam a metódféder technikától, mint ördög a tömjénfüsttől. Nem szerettem vele horgászni, ugyanis túl bonyolultnak találtam. Mióta azonban forgalomba került a Haldorado Method Flat Feeder kosár, lényegesebben egyszerűbbé vált ez a technika. Sokkal könnyebben lehet ezzel a töltőszerszám nélküli kosárral dolgozni, és sokkal egyszerűbb vele a horgászat. Nehezen akartam elhinni, hogy csak az intenzíven telepített tavakon igazán hatásos ez a módszer. Sajnos tapasztalataimat összegezve be kell látnom, hogy ez így van. De meggyőződésem, hogy a probléma oka a halliszt. Ott, ahol a halakat hallisztes etetőanyaggal, pellettel, bojlival etetik, és a kifogott halak visszakerülnek a vízbe, ott verhetetlenek a hallisztes csalogatóanyagok, de a legtöbb átlagos horgászegyesületi vízre ez nem jellemző, hiszen a kifogott halak döntő többsége, ha felvette a horogra tűzött csalit, az egyben az utolsó vacsoráját is jelentette. Ezeket összerakva kézenfekvő volt, hogy egy olyan halliszt nélküli gyors, oldódású, nagyon jó felhősítő, igazán attraktív etetőanyagra van szükség. A Carp-Berry ezt tudja. Biztosíthatom a leendő felhasználókat,
hogy egy soha nem látott, igazán különleges keverékhez jutnak, ha ennek bizalmat szavaznak. A Top Method Feeder család használói már megszokhatták, hogy egy komplett megoldást kapnak a kezükbe. Ez jelen esetben azt jelenti, hogy az etetőanyag mellé kínálunk soft pelletet és azonos ízű aromát is. Ez az aroma rendkívül tömény, csinyán kell vele bánni. Az új etetőanyagok sora a gazdaságos, nagy kiszerelésű, 2,5 kg-os bázismix etetőanyag családdal válik teljessé 2014 évben. Ennek az etetőanyag családnak a kifejlesztésében és tesztelésében a Haldorado Team jeles tagja, Pucz Tamás is részt vett. Tamás, kérlek, meséld el, hogy mi volt a koncepció. Sokan kérték tőlünk, hogy készítsünk kedvező áru, nagy kiszerelésű etetőanyagokat is, mivel gyakorta komoly mennyiséget kell a vízbe juttatni, például folyóvizen, nagyobb tavakon, ahol csak jelentősebb mennyiségű etetőanyaggal lehet a halakat a horgászhely közelébe csalni, és ott meg is tartani. Azt viszont csak kevesen tehetik meg, hogy jó minőségű, viszont jóval drágább etetőanyagokból szórjanak be sok-sok kilót. A Haldorado bázismix tagjai kiváló alapot nyújtanak különböző etetőanyagok, adalékanyagok és aromákkal való keveréshez is. Eredményesen használható a ponty, a keszegfélék, a kárász, valamint a márna horgászata során is, legyen szó bármilyen horgászmódszerről. Ezen etetőanyag család elmondata akár lehetne az is, hogy gazdaságos megoldás és jó fogás. 3 népszerű kivitelben mézesponty, epresponty, valamint folyóvízi alap kerülnek forgalomba. A Haldorado eddig is igazán komoly, folyékony aroma kínálattal rendelkezett, amely különösen népszerű a horgászok körében, azonban 2014-től egy igazán kurrens, különleges aromacsaláddal, a Fluo Flavorrel lépünk piacra. Ennek az alapötlete Dél-Afrikából származik. Az elmúlt évben több mint egy hónapot töltöttem Dél-Afrikába, és ott tanulmányoztam a pontyos horgászatot. Nyilvánvalóan ennek elsődleges célja az volt, hogy a világbajnokságon minél eredményesebbek és minél jobbak tudjunk lenni. De ezzel együtt sikerült olyan híres és eredményes pontyhorgászokkal megismerkednem, akiktől nagyon sokat tanulhattam. A dél-afrikai pontyhorgászok egyik sikerének a titka, hogy olyan különleges aromákat használnak, amelyek nem csak ízükben, aromájukban különlegesek, hanem olyan vizuális ingert keltenek a vízben, ami előtte eddig szinte elképzelhetetlen lett volna. Az biztos, hogy a fogósságuk és a hatékonyságuk az európai, így a magyar vizekben is megkérdőjelezhetetlen. Azonban ehhez kellett egy olyan egyedi hordozó anyag, mint amiből a Fluo Flavor készül. Nézzük meg, hogy vízben hogyan működnek. A 4 különböző ízesítésből a zöld Afrika, amikor vízbe öntöm, egy nagyon attraktív zöld felhőt képez oldódás közben. A hordozóanyagnak köszönhetően ez a fajta aroma a hideg vízben is garantáltan jól oldódik. A vízcsere után nézzük meg, hogy milyen színt ad vízbe öntve a Red Fruit vagy vörös gyümölcs fantázia nevű arománk. Ez az aroma nevéhez méltó módon vöröses színűre festi a vizet. A Fluo Flavor aromacsaládban 4 különböző ízváltozat található. Az első az Öld Afrika, amely zöldalma és fahéj aromakeveréke. A második az Ördögűző fantázia nevű, amely fokhagyma és mandula aromakeveréke. Ez a Mega Lemon, amely egy baromi erős citromaroma. És végül, de utolsó sorban a vörös gyümölcs, amely 10 különböző gyümölcs aromakeveréke. Pucz Tamás írásaival és hasznos praktikáival a Haldorado horgászportál olvasói rendszeresen találkozhatnak. Tamás szinte kizárólag a fédelbotos technikával próbálja meg a vízterület öreg bajszosait kiválogatni. Az ő ötlete és az ő tesztelésének a végeredménye az új csarizópellet családunk, amely neve Top 10 Kárpellet. Tamás, kérlek, mesélj erről nekünk. A cél egy könnyen használható és fogós pontypellet megalkotása volt. Jó van, Tamás, de hát te is tudod jól, hogy van már egy pár darab ilyen a Haldorado termékpalettán, akkor mégis miben más ez? Először is nagyon kedvező az ára, hiszen 1000 forint alatt marad, továbbá mivel furt,
bárki könnyedén fel tudja majd fűzni, nagyon egyszerű felhasználást tesz lehetővé. Az adalékanyagok és aromák kiválasztása során az volt a célunk, hogy a Haldorádó 10 legnépszerűbb etetőanyagához leginkább passzoló csalit kínáljuk, így az új pelletek ízesítése is velük azonos. Tehát például, ha a pelletes fekete a kedvenc etetőanyagod, itt van hozzá az ízben tökéletesen illeszkedő csali. De mondhatnám a ponypirost, vagy a Fermentixet, de akár végig sorolhatnám mind a 10 is. Tamás, de miért pont 8 mm-es méretben kerültek forgalomba ezek a csalik? Ilyen kisméretű furt pellet idáig nem volt a Haldorádó palettán, ezért abszolút hiánypótló. Ráadásul minden csali nagyon attraktív. A pelletszemek egy ízletes aromabundát kaptak, mely vízbeérkezést követően elsőként lép működésbe és gyorsan leoldódik. Gyakorta már ilyenkor megérkezik a kapás, de hogyha mégsem, a pelletünk szépen lassan tovább oldódik. A víz hőmérsékletétől függően 40-50 percet is kibír a vízben, az év bármely időszakában a hozzáillő etetőanyaggal kombinálva bárhol sikeresen használhatjuk. Most például a fagyosponty etetőanyag a fagyosponty pellettel kombinálva kifejezetten eredményes. Ezt magam is megtapasztaltam, hiszen az év első horgászatain ezzel a pellettel fogtam a pontyaimat, így akik a közeljövőben horgászatra készülnek, azoknak ezt nyugodt szívvel ajánlom. De a végre tartogattam egy igazán jó hírt. A Haldorádó termékek ára a 2014-es évben nem emelkedik. Sőt, 13 népszerű etetőanyagunk és 3 különféle magmixünk ára pedig csökkent. Az új évben kívánok mindenkinek igazán sikeres és eredményes halfogást Haldorádó termékek használatával.